turkevei, hihetetlenül elszánt, hihetetlen akaratörővel, és soha nem adta fel az álmát. És ez az álma 2019. június 9-én Görögországban teljesült, ahol Kis Peti klasszik fizik kategóriában világbajnok lett. Sok szeretettel gratulálunk, Peti, nagyon büszkék vagyunk rád. Nagyon szépen köszönöm, és köszönöm a felkeresést, illetve majd a következő kérdéseket. Nagyon nagy megtiszteltetés ez, hogy a kisvároskám televíziójában szerepelhetek, illetve válaszolhatok majd a kérdésekre. Az elmúlt életed minden egyes perce a verseny felkészülésről szólt. Édesapád Turkeve neves versenyzője volt, mégis hogy kerültél az edzőterem közelébe, illetve volt-e más sportág, amit esetleg kipróbáltál? Én is, mint sok kisgyermek, sok sportot viszonylag kipróbáltam. Legelsőnek én is a labdarúgással kezdtem, majd nyilván apukám révén lekerültem a sportcsarnokba a birkozóedzésekre. Igazából szerettem a birkozóedzéseket, viszont a versenyszituációkat nem, és ezért nem maradtam meg az edzőteremben, mint birkozó. Viszont a labdarúgás az továbbra is megmaradt, és egészen a gimnáziumos éveimig folytattam ezt a sportot, és úgy, ahogy jött a pályaválasztás, így elkerültem Kisújszállásra, és ez miatt háttérbe szorult a labdarúgás. Tehát, hogy a továbbtanulásban is a sport döntött. Jelenleg személyi edzőként tevékenykedsz. Így van. Amikor a Kisújszállási gimnáziumban érettségit tettem, utána jött egy olyan gondolat, miután már megszerettem ezt az edzőtermi edzést, hogy valamilyen olyan munkát végezzek, ami ezzel kapcsolatos. Ezért jött az ötlet, hogy dietetikusként tevékenykedjek. Ezért jelentkeztem a Semmelweis Egyetemre, oda sajnos nem vettek fel. Így jött a B-terv, hogy személyedzőként dolgozzak. Ezt nagyon megszerettem, nagyon remek tanáraim voltak, remek oktatásban részesültem, és elkerültem gyakorlati helyként egy olyan helyre, ahol mai napig is dolgozom, hogy szerencsére már egy kialakult vendégkörrel tudok együtt dolgozni. Elértünk a verseny részéhez. Hogy került fel szóba maga a versenyzés, illetve az első ugye állomás, első lépcsőfok Tatabánya volt? Igen. Onnan kezdeném, hogy amikor elkezdtem olyan 15-16 évesen így a kondizást, akkor nem volt fogalmam így az edzésekről, tehát még interneten sem bújtam annyira a cikkeket, hogy jól felkészült legyek. Viszont nagyon érdekelt ez a sport, és egyre több szakirodalmat olvastam, és amint elkerültem ugye Budapestre a személyedző suliba, ott már egy komolyabb gyakorlati tudást, illetve oktatást kaptam, és már tisztább képet, hogy hogyan is kellene. És akkor döntöttem el, hogy meg szeretném méretetni magam, tehát hogy már rendelkeztem viszonylag egy olyan fizikummal, vagy egy olyan izomtömeggel, amit úgy gondoltam, hogy meg kell, vagy meg tudok méretetni. És akkor itt volt ugye Tatabánya, és a hazai versenyek után következett rögtön Görögország, vagy megelőzte ez valami előzetes nevezés, bármi? Igen, igen. Ugye az első versenyszezonom volt Tatabányában 2017, ez volt a tavaszi szezon. Akkor mind a két kategóriában, tehát indultam egy sima bodybuilding kategóriába, illetve egy fizik, egy ilyen strandfazon jellegű, így tudnám leírni legjobban ezt a kategóriát, ebben is indultam. Mind a kettő kategóriában döntőben végeztem, az egyik a fizikben negyedik, a bodybuildingben hatodik helyezett lettem. Ezen így felbuzdulva úgy döntöttem, hogy az őszi szezont is megpróbálom, és utána jött Boszniába az Európa-bajnokság, illetve azt megelőzte egy itthoni kvalifikációs verseny, ahol az újonc kategóriát sikerült megnyertem, ezáltal egyenes volt az út, hogy Boszniába az Európa-bajnokságra mehetek, és ott sikerült ebben a klasszik fizik kategóriában is Európa-bajnoknak lenni, majd kimaradt egy év, amit ilyen alapozó, tehát egy ilyen minőségi izomtömegnövelésre szántam, és utána jött most idén 2019 május végén, és ugye június elején a versenyek,
az itthoni versenyt sajnos nem sikerült megnyernem. Egyéb, tehát hogy a pontozás, nyilván ez egy olyan sport, ahol ez nagyon szubjektív, tehát hogy a bírók döntenek, 7 bíró volt, és nyilván nem engem láttak a legjobbnak, ezt el kell fogadni. Itt harmadik lettem, és itt innen kvalifikáltam a világbajnokságra, ahol viszont sikerült megnyernem a trófeát. Akkor ugye eljutottunk ugye a Görögországba, ahol 12 jól felkészült versenyzővel álltál a színpadon. Igen. Ezt mindig el szoktam mondani, hogy én amikor ott a backstage-be megy a kis pumpálgatás a színpadra lépés előtt, hogy én nagyon mindig alul értékelem saját magam. Tehát kívülről a többieket sokkal-sokkal jobbnak látom, sokkal definiáltabb, sokkal szárazabb, sokkal izmosabbaknak. És ezt a barátnőm is megerősítette, hogy jó lesz, hogyha a döntőbe bekerülök, a már világbajnokságon az is egy remek eredmény. És én is így voltam vele, hogyha a top 4 bekerülök, akkor annak maximálisan örülni fog. De elmondta ő is, hogy amikor a színpadra felállok, akkor valahogy így megtáltosodok, vagy megnövök ő elmondása szerint, és emiatt is sikerült megnyernem ezt a világbajnokságot. Arra azért kíváncsi lennék, hogy hogy zajlik a színpadon az értékelés? A zsűrű mit értékel? Ugye minden testépítő verseny igazából én három részre bontanám, van a szimmetria forduló, ott a 4 alap fordulatot, a 4 negyed fordulatot kell bemutatni, majd jön a 7 kötelező póz, és jön a szabad póz, és akkor a bírók kiválasztják a döntősöket, és akkor vannak ilyen kihívások, hogy teszem azt a 124-es versenyzőt, és az 56-osat, meg még mellettük három embert így felsorakoztatnak, és akkor azok alapján összehasonlítják, így van. És akkor aki a döntőbe bekerült, az mutathatja be a szabad pózát, ami egy perces pózzenére való saját koreográfiát kell bemutatni. Nyilván itt azokat a testrészeket kell, vagy javasolt bemutatni, amik az erősségek, tehát hogy nyilván nem a gyengeséget kell mutatni, hanem maximálisan csak az erősséget. És még azt hozzátenném, hogy itt harmonizálnia kell a mozgásnak a zenével, tehát az nagyon fontos, hogy összhangban legyen. Ugye mondtad, hogy öten vagytok a színpadon, és az a pillanat, amikor csak ketten vagytok, az a pillanat, amikor a te nevedet mondják. Szerintem ez egy örök pillanat. Hát igen, ez nagyon így, mai napig így élesen bennem van, hogy amikor a döntőbe mondják vissza, mondják, hogy a negyedik helyzet, és még mindig nem én voltam, és mondják a harmadik, és még mindig nem, és akkor már hú, ezüstérem, vagy lehet, hogy arany, na hát az, és ketten ott álltunk, ott még a speaker ott húzta is egy picit az időt, és akkor így hú, és akkor kimondták a másodiknak a nevét, én akkor így beleboxoltam egyet így a levegőbe, hát az fenomenális, az nagyon remek érzés volt, azt kívánom mindenkinek, hogy legyen ilyen érzése, mert ez nagyon remek volt. Mi meg azt kívánjuk, hogy sokszor itt éld át ezt a pillanatot. Beszéljünk a felkészülésedről. Ugye maga a felkészülésed egy hihetetlen intenzív edzésről, minőségi táplálkozásról és egy végtelen elszánt kis Petiről szól. Mégis ki volt a fő segítséged? Volt-e edződ? Igazából úgy gondolom, hogy ebben a sportban is, mint minden sportban, nagyon fontos az edző. Tehát kell egy olyan külső személy, aki lát téged, aki látja a változást, aki biztat, aki motivál. Most teszem azt labdarúgásnál, bármi kézilabda, minden sportnál kell egy edző, hogy újabb és újabb impulzusokat generáljon neked. Nekem az Illés Norbi volt ebben a segítségemre. Remek tanácsokkal látott el az egész felkészülésem során. Ezúton is köszönöm szépen neki a tanácsokat. Illetve ez a sport, ez az én sportom, ez a testépítés, ez egy olyan sport, hogy itt maximálisan azt a testedre kell figyelni. Tehát, hogyha te egy ételtől, vagy egy adott élelmiszer csoporttól, vagy élelmiszertől azt érzed, hogy kevésbé vagy energiával ellátott, vagy kevésbé tudsz
úgy teljesíteni mind a hétköznapokban, mint az edzésen, akkor azt az ételt cserélni kell, mert az nem lesz számodra megfelelő, és ez egy nagy kísérletezgetés, ezért is szép ez, mert itt a saját testedet megtapasztalod a saját testedről, hogy mi az, ami jó, és mi az, ami nem. A saját testedről most beszéltél, melyik az a testrészed, amelyik könnyebben fejlődik, és melyik az a testrészed, amelyik sokkal nehezebben tudod definiálni, formálni? Igazából genetikámból adódóan is egy keskenyebb váll övvel rendelkezem. Ezáltal a vállaim, illetve a hátam az, ami ilyen nagyon sarkalatos pontja az edzéseimnek, mert azokra jobban oda kell figyelnem, illetve nagyobb intenzitással kell őket edzeni, mert ezek azok, amik nehezebben, illetve csak a keményebb edzésekre reagálnak. Ami viszont jó, azok a végtagjaim, azt úgy gondolom, hogy azt is genetikából jót kaptam szüleimtől, nagyszüleimtől, hogy a karjém, illetve a combom, illetve a vádlim az is remekül, az kevés edzésre is jól reagál, és azokkal kevésbé kell annyit foglalkoznom, mint például a vállammal és a hátammal. Jól tűröd-e a fogyasztással járó megpróbáltatásokat? Azt kell, hogy mondjam, hogy ha van miért, akkor igen. Ha nincs, akkor nehezen szánom rá magam. Viszont, hogyha van egy rendszer, ami már kialakult az életemben, akkor minden további nélkül fogok tudni reggel felkelni, reggel 5:30-kor elmenni kardiózni, utána megenni a kis tojásomat, és így tovább. Tehát, hogy nagyon fontos az, hogy egy rendszert alakítsunk ki a hétköznapjainkban, mert ha nagyon drasztikus diétát szeretnénk követni, tehát hogy nagyon lecsökkentjük a kalóriértéket, az is negatívan hat vissza, tehát az sem jó. Álmodtál-e szigorú diétád alatt édességről, illetve édesanyád finom főztjéről? Vagy hogyan táplálkozik egy világbajnok? Igazából már a versenyhez közeledve, hát ilyen 4-5 kör mindig felkeltem magamtól az óra előtt, tehát hogy már annyira így az éjség és az ételek körül forgott a gondolatom, hát már kardiozás közben ilyen tévépaprika, meg ilyen jellegű csatornákat, meg a YouTube-on, már azokat a helyeket, azok a ilyen séfeknek a helyeit nézegettem, ami hova majd verseny után el szeretnék menni, tehát már régen az járt a fejembe, hogy én mit fogok majd verseny után enni. Hát igen, édesanyám főztját az a legjobb a világon, tehát hogy álmodtam, igen, mint most pont épp ma a nagyon finom mákos gubájáról, a nagyon finom húsleveséről, tehát hogy minden ilyenről álmodtam, illetve vágyakoztam iránta, tehát már annyira kívántam. Hát sajnos a diéta alatt ezeket nem ehettem, mert nagyon szigorú volt, főleg az utolsó 2 hónapban, amikor már annyira le volt csökkentve a szénhidrát is, illetve az egész kalória mennyiség is, hogy hát nagyjából úgy nézett ki egy napi étkezésem, hogy reggel felkeltem, és ugye így gyomros kardió után egy olyan 5 tojást tettem meg, amiből 3 volt egész, és 2-nek csak a sárgája, vagy sárgája, a fehérjéje, így van. És rengeteg zöldséget fogyasztottam mellé, tehát ilyen brokkolit, jégsalátát, kígyóborkát. Majd utána következett az edzés előtti egy nagyon minimális szénhidrát, hogy legyen energiám az edzéshez. Utána edzés után jött egy fehérje turmix, és utána egy pici szénhidrát, ami rizs vagy édesburgonya, vagy bármilyen ilyen nagyon alacsony cukortartalmú, vagy bármilyen olyan, tehát itt sem kenyérre kell gondolni, hanem rizs tettem, édesburgonyát, bulgurt, ami még olyan volt, de igazából ez a 3 szénhidrátforrás volt az, amitől azt éreztem, hogy energiával tölt el, és visszatölt edzés után. És este pedig halakat, lazacot nagyon szerettem, akkor tőkehal, filét ettem, és nyilván ezekhez is mind zöldség. Hát sajnos itt ez nem lehet megkerülni, ezt a fajta életmódot, vagy ezt a fajta diétát. Itt
a kemény munka, illetve a következetes étkezés és az a rendszer, amit magad előtt felállítasz, és azt hatodik haszakat be kell tartani, még akkor is, hogyha hazajövök ide Turkevére, és családot megyünk látogatni, és mindenkét nagymamám akár puncspudinggal töltött, például az egyik nagymamám nagyon finom puncspudinggal töltött palacsintákat szokott készíteni, másik nagymamám nagyon finom madártejet szokott készíteni mindig, mikor itthon vagyunk, és ezekre azt mondani, hogy nem tudok enni, mert diéta van, és akkor látni az arcukat, hogy így letörnek, azt azért rossz volt látni, de nyilván megvan a miértje, és ezt elmondtam nekik, és elfogadták. Egy olyan posztodat, hogy pont a verseny előtt egy esküvőn voltál, ahol a saját kis dobozoddal érkeztél, és saját általad összeállított ételeket fogyasztottad, ugye? Így van, így van. Itt van egy nagyon kedves baráti párnak voltam az esküvőjén, és ugye felszolgálták a húsleves, volt svédasztalos, frissen sültek, volt birkapörkölt, volt ugye az esküvői torta, minden, és én kimentem a kocsiba, behoztam a kis dobozkámat, és abban volt a hal, a brokkoli, és a kígyóborka, és ezt tettem, és így először így furcsa volt, meg nekem is kellemetlen volt, de a kocsiban nem akartam megenni, meg kellemetlen volt, hogy néznek, hogy mit teszik, vagy miért azt teszi, vagy hogy mi baj van neki, és akkor először az emberek ilyen furán néznek, de utána elmondom, hogy miért, és utána megértik. Igen, mert ez közvetlenül már ugye a verseny előtt volt. Melyek azok a táplálék kiegészítők, amelyek nem maradhatnak ki a verseny időszak alatt, illetve felkészülések alatt? Igazából az egyik legfontosabb kiegészítő, az nekem az ásványi anyag és vitamin komplex volt. Itt már annyira lecsökken az ásványi anyag telítettség a szervezetbe, pont azért, hogy nem eszel olyan változatosan, mint előtte, hogy izomgörcsöket okozott, hogyha nem vittem be kellő mennyiségű magnéziumot, vagy kálciumot, vagy káliumot, hogy ezeket pótolni kellett. A fehérje turmixot azt csak edzés után, nem vagyok annak a híve, hogy úgymond orba szájba csak fehérje turmixot toljunk, és a minőségi és a szilárd táplálékot háttérbe helyezzük, inkább jobbnak látom, hogyha csak minőségi táplálékból inkább megeszek reggelire 5 tojást, vagy 4 tojást, és mint hogy megígyak egy fehérje turmixot, sokkal összetettebb étel ez. Ami még táplálék kiegészítő, az az aminósavak voltak, illetve volt, hogy használtam ilyen L-karnitin, illetve pici ilyen zöld tea kivonatot, ami egy picit az anyagcserét fokozza, illetve segíti azt a fajta emésztést, vagy inkább ilyen zsíranyagcsere pörgetést, ami kell a színpadra, kell a színpadi formához. Fontosnak tartom kiemelni, hogy Kis Peti naturál testépítő. Igen, igen. Ezt a vonalat szeretném én is erősíteni, mert sokkal jobbnak látom azt, hogyha az ember úgy tud tevékenykedni, hogy nem használ külső teljesítményfokozókat, külső szteroidot, bármilyen vízhajtót, mivel ezek tényleg hatásosabbak, meg látványosabb. Tehát most is, hogyha úgymond rám néztek, akkor nem tűnök olyan robosztusnak, mint aki használ, viszont nem is szeretnék egészségkárosodást okozni saját szervezetemben. Szóval természetesen szeretném mind a természetes potenciált, ami a testemben van, azt szeretném maximalizálni, tehát a következőkben is emiatt is kerestem fel egy ilyen sportkontroll nevű helyet, ahol beállítják majd az étrendemet még precízebben, illetve a táplálékkiegészítőket számomra, illetve ott is volt laborvizsgálat, azt is kiértékeltük, tehát hogy most minden potenciált, amit még ezen felül az étkezésből, a táplálékkiegészítésből és az edzésből ki lehet hozni, azt ki szeretném így naturálon, mert úgy gondolom, hogy még rengeteg potenciál
van bennem, illetve lehetőség, amit még nem sikerült teljes mértékben kiaknázni. Van-e példakép a magyar, illetve a külföldi élvonalban? Fú, ez egy jó kérdés. Igazából számomra mindenki példakép, aki egy olyat tud felmutatni, hogy nekem az is példakép, aki egy átlag ember úgymond, és egy 20 kilót bír egy rövid időn belül fogyni, és nem azért, mert egészségügyi problémája van, hanem azért, mert elhatározza magát, és véghez viszi. Tehát egy nagyon kedves barátom fogalmazta ezt meg nekem, és mai napig én is ezt szerint élek, hogy meg kell határozni egy célt, az oda vezető utat le kell írni, vagy valahogy meg kell határozni, hogy hogyan is tudok oda eljutni. Most az én esetemben nyilván a világbajnokság volt, tehát hogy mi kell ahhoz, hogy eljussak, és rengeteg munka, és utána a munka meg ki fog fizetődni előbb-utóbb, tehát hogy azt nem lehet megkerülni. Előbb beszéltünk róla, és említetted is, de hogyan viseled a versenyeken a döntéseket? Hát igen. Igazából szerintem jól, miután lejövök a színpadról, kevésbé jól, mert amikor azt látom, hogy valaki jobb, akkor azt úgy elfogadom, meg azt belátom én is, hogy tényleg jobb volt. De amikor azt látom, hogy olyan ver meg úgymond, vagy elém helyezik a döntésben, azt már úgy kevésbé viselem jól. Tehát, hogy nyilván itt is azért, mert szubjektív ez a sport, itt vannak ilyen befolyásoló tényezők is, hogy nagyon számít, hogy kinek a kije is az ember, tehát, hogy nyilván van olyan bíró, aki ezt kibírja zárni, és van olyan, aki nem. Tehát a Miskolci versenyen most is volt egy olyan szituáció, hogy a barátnőm ott állt a bírók mögött, és onnan buzdított, meg nővérem is, onnan kiabáltak, hogy a pózokat hogyan fogjam, vagy hogyan tartsam ki, és sajnos látták azt, hogy amikor az én szabad pózom volt, akkor pár bíró így fel se vette a fejét, nem is nézte. Igazából ezt is el kell tudni fogadni, de pont ezért volt jó visszacsatolás, hogy a világbajnokságot sikerült megnyerni, mert akkor így tudom, hogy nem velem van a baj, vagy én maximálisan oda tettem magam, hanem egy más tényező. És egy álom teljesült. Milyen távlati terveid vannak a közeljövőben? Mint már említettem, hogy ugye a sportkontrollt felkerestem, és az ő segítségükkel a jövő évi versenyszezont szeretném hát még jobban teljesíteni. Ezen belül is jövő november az, ami a legfőbb esemény, így naturálvonalon, ami a Naturál Olimpia, és ez minden év novemberében kerül megrendezésre Las Vegasba, és oda szeretnék mindenképpen kijutni, és ott megmérettetni magam az egész világ legjobbjai között. Hát, hogy fog ez sikerülni, azt még nem tudom, azt viszont igen, hogy mindent megteszek, ami ezzel jár. Mit üzensz a turkevei embereknek? Hogy mit üzenek? Hát igazából azt üzeném nekik, hogy egy ilyen úgymond kisvároskából is bárhova el lehet jutni, ha megvan az a cél, amit kitűzünk magunk elé, azt a munkával el lehet érni. Tehát, hogy visszatérve arra, hogy ki a példaképem, talán Arnold Schwarzeneggert emelném ki, hogy ő is egy nagyon picike kis városkából, Grazból származik, és volt Kalifornia kormányzója, tehát hogy bármit el lehet érni. Igazából mindenki, aki sikeres, az valamit nagyon jól csinál, azért sikeres benne. Az, hogy valaki abban sikeres, az én példámban, hogy én most a testépítésben találtam meg azt a sportot, amiben a saját genetikámat kamatoztatni tudom, az most
az most jó, tehát hogy én ennek maximálisan örülök, hogy ezt megtaláltam, de viszont valaki a labdarúgásban, vagy a kézilabdában, vagy akár ugye túrkevén népszerű, illetve sikeres nagyon a birkozás, tehát hogy mindenki valamiben tehetséges, csak azt meg kell találni, illetve nem szabad leragadni egy adott. Tehát hogyha én is a labdarúgásnál lemaradok, vagy leragadok, akkor nem értem volna ezt az eredményt el, pedig labdarúgásban is volt valamennyi tehetségem, nem én voltam a legtehetségesebb, de lehet, hogyha abba is belerakom a munkát, akkor egy jobb szintre tudtam volna hozni magam, de igazából van egy ilyen mondás, hogy aki leragad, az lemarad, tehát, hogy nem szabad egy adott dolognál leragadni, azért, mert valaki azt erőltette rád, vagy például ugye a szüleim egyáltalán nem erőltették se a birkozást apukám révén, semmilyen ilyen sportot, mindig amit én szerettem volna, azt maximálisan támogatták, és ez nagyon, ennek nagyon örülök, és nagyon szépen köszönöm is nekik is, hogy mindenben támogattak, amit én szerettem volna. Én csak azt üzenném a túrkevélyeknek, hogy itt is már szerencsére adottak a körülmények, mind a sportpályán az a remek outdoor kondipark, ami szerintem még talán Budapesten is ritkán látok ilyet, hogy ilyen jól felszerelt, ennyi állással ilyen lehetőségek vannak ott. Remek park, és az, hogy kettő is van belőle túrkevén, az még szuperebb. Innen is mindent el lehet érni igazából. A kupáról el szeretnék mondani egy kis aprócska történetet, ami úgy is kezdődött, hogy ugye pénteken van mindig a verseny előtt megelőző napon van a regisztráció, illetve a rajtszám átvétele. A mi esetünkben volt még egy előbarnításunk is, és miután megtörtént a nevezés, illetve az előbarnítás, akkor barátnőmmel sétáltunk ki, és már a kupák meg az érmek az asztalokon fel voltak sorakoztatva, és az egyiket megsimogattam a tetejét a kis földgömbnek, hogy hú, de jó lenne egy ilyet hazavinni, és mondtam a barátnőmnek, hogy na majd egyszer, majd jövőre, és szombaton sikerült ezt a magasba emelni, és hát ez egy hihetetlen érzés, hogy teljesült az, amit előtte való este kigondoltam, illetve vágyakoztam rá. Az akaratod és az elszántság ugye megvan, nagyszerű emberekkel vagy körbevéve, hihetetlen csodás családod van, barátnőd. Én köszönöm a riportot, a jövő évi olimpiához sok sikert, és akkor is szeretnék veled egy ilyen kötetlen beszélgetés is. Köszönöm szépen én is a riportot.